Sziasztok! Mielőtt bemutatkoznék, el kell, hogy mondjam, hogy nem hogy mikrofonba, de 20 embernél többnek soha nem beszéltem. Ezért most azt hiszem, hogy inkább olvasom. Így most hallani? Jó, akkor bemutatkoznék. Én egy édesanya vagyok, akinek a lánya leszbikus. Egy anyatigris, aki meg akarja védeni a gyermekét. Féltettem magam, és féltettem a gyermekem. Mit szólnak majd, ha megtudják? Amíg nem ismernek közelebbről, nem tudják a gyermekekről, nincs semmi baj. Csak hát amikor elkezdenek mesélni a családjukról, a gyermekekről, a csínyekről és szerelmekről, és rákérdeznek a tieitekre, mit válaszoljak? Aztán egyszer elmeséltem egy vendégemnek a szépségszalomban, ahol dolgoztam, hogy a lányom egy lányba szerelmes, és egy lánnyal él együtt. Megkönnyezte és megköszönte, hogy a bizalmamba fogadtam. Egész addig nem voltam szabad. Mert mit jelent a szabadság? Hogy mindent megtehetsz, amivel másnak nem ártasz. És kinek árt a te gyermeked azzal, hogy egy azonos nemű embert szeret, vagy más neműnek érzi magát, mint akinek született? És kinek ártasz te azzal, hogy a te gyermeked így éli meg jól az életét? Amíg nem beszéltem erről, addig a saját lelkem börtönében éltem. Igen, nekünk szülőknek is elő kell bújnunk. Felszabadító érzés. Próbáljátok ki! Elő kell bújnunk, hogy példánkkal és tapasztalatainkkal segítsünk azoknak a szülőknek, akik nem tudják, hogyan birkózzanak meg a számukra új identitást vállaló gyermekük elfogadásával, és nem tudják, hogyan álljanak ki mellettük. Látom a Facebookon a különböző csoportokban, hogy a rengeteg tizenéves, aki nem csak az iskolában, a barátai, de a szülei előtt sem mer előbújni. Bizonytalanok, félnek önmaguktól, és félnek a szüleiktől is, mert nem tudják, hogy hogyan fogadnák a vallomásukat. Nekünk, tapasztaltabb szülőknek is segítenünk kell őket, gyermekeinket és szülőket egyaránt. Ezért alapítottuk szülői támogató Facebook csoportunkat. Segítsetek ebben! Mi szülők most innen üzenjük nektek, hogy szeretünk benneteket, és veletek vagyunk! Nagyon fontosnak tartom a társadalmi szolidaritást. Vallom, hogy az együttérzést, az elfogadást, a befogadást a gyermekekkel kiskorúktól kell megértetni, és természetes viselkedésükké tenni. Legyen szó mindenféle hátránnyal indulókról, bármilyen kisebbségről, fogyatékossággal élőkről, cigányokról, más népekhez tartozókról, LMBTQ emberektől. És folytathatnám. Ezt a szemléletet kellene példaértékűen átadni a közoktatásban is. És minden felnőttnek példát mutatva megadnia az esélyt mindenkinek, hogy a legjobbat hozza ki magából. Ha a gyerekeknek a maguk érzelmi és intellektuális szintjén magyarázzuk el a világot, nem okozunk neki kárt. Éppen ellenkezőleg. Fiatalon, felnőtt korában majd eldöntheti maga, mit gondol a világról és mindenről. De a jó példa ragadós. Én magam bántalmazott gyerekként és felnőtt nőként, rokkantként, egy leszbikus lány anyjaként nem is lehetek más nézeten. Tudom, hogy ismétlem önmagam. Esélyegyenlőséget kell teremteni, és mindenkinek megadni a szabadságot, amiben az lehet, ami és aki akar.
szeresse, és úgy szeresse, ahogy akarja, mert ezzel nem árt senkinek. És csak áll probléma, hogy a felnőtt szülő mit mond a gyerekeknek, ha az meglát egy meleg párt kézenfogva sétálni, és megpuszilni egymást, mert a gyerekeknek két egymásra mosolygó, két egymás iránt szeretetét kimutató ember nem szexust jelképez, hanem két embert, aki becsüli egymást. Van egy álmom, hogy a lányom és a barátnője összeházasodjon, és együtt éljenek, és együtt nevelhessék a gyerekeket, és mi együtt lehessünk szivárványcsalád, gyerekek, anyák, nagymamák. Székely Kriszta mondta a megnyitón, hogy nem akar politikáról beszélni. Én sem, de nem lehet kikerülni. Dragomán György így írt erről az LMBTQ történeti hónap alkalmából. Tudod, a remegőkézre nincsen paragrafus, meg a fáradtságra se. Meg arra se, amikor azt érzed, hogy a léted minden pillanata egy politikai tett. Nem harcolni akarok, csak normálisan élni, mint mindenki más. De volt az ősszel egy panelbeszélgetés a melegek házasságáról pártok képviselőivel a Gödör klubban. Sokféleképpen reagáltak a meleg kérdésre. És itt most beszúrnám azt, hogy délben hallottam a hírekben. A Jobbik bejelentette, hogyha a választásokon kormányra kerülnek, akkor betiltják a Budapest Pride-ot, illetve a Pride felvonulást. Sokféleképpen reagáltak a meleg kérdésre, a Jobbik képviselőjének feltettem egy kérdést, de nem válaszolt. Most ugyanezt kérdezem minden olyan politikustól, aki nem akarja megadni, vagy éppen csorbítani akarja az LMBTQI embereknek azokat a jogokat, amelyek mindenki mást megilletnek. Ha majd 10-20 év múlva azt mondja nekik a lányuk, apa, anya, itt van Zsani, én belé vagyok szerelmes. Ez az én, és az ő felesége akarok lenni. Családként akarunk élni, és együtt akarunk gyereket nevelni. Te milyen törvényeket hoztál, és írtál alá, amik engem, a lányodat kirekesztenek azokból a jogokból, amik neked megvannak? Miért nem engeded, hogy szabadon szeressek, és hogy a te mintádra bárki belém rúghat, mert a hozzád hasonlóktól ezt látja? Mit fogtok ti, politikusok, válaszolni nekik? Vannak országok, ahol az LMBTQ emberek teljes jogegyenlősége nem okoz gondot. Sem a kormányoknak, sem a polgáraiknak. Szerencsére hosszú lenne a felsorolásuk. Pár napja Németországban is ez a helyzet. És majd talán rövidesen Franciaországban is ez lesz, mert a francia forradalom jelszavai Európában még mindig érvényesek. Liberté, égalité, fraternité. Szabadság, egyenlőség, testvériség. Mi is csak ennyit kérünk.